Vannak helyek a világon, amelyekről gyerekkorunk óta álmodunk, amiket képeken már ezerszer láttunk, de élőben egészen más. Most bemutatom a világ 10 legikonikusabb, legkülönlegesebb helyét, amit egyszer az életben mindenkinek látnia kell. Ha ezek közül te már jártál valamelyiknél, mindenképp írd meg kommentben. 10. Petra, Jordánia. Petra nem csak egy ókori romváros, hanem egy rejtélyes labirintus a sivatag szívében. A nabateusok vájták ki a sziklákba több mint 2000 éve, de még ma is elképesztő, ahogy a homokkő falak közül kibukkan az elképesztő kincses ház. Napfelkeltekor a sziklák színei narancsos-vörösben izzanak. Petra nem csak fotogén, hanem spirituális élmény is. A hosszú gyaloglás a sziklahasadékokon át pedig mindenképp felejthetetlenné teszik ezt az utazást. 9. Az Antarktisz. Az Antarktisz nem csak egy jégbe fagyott kontinens. Ez a Föld utolsó igazán érintetlen területe. A hatalmas jéghegyek, az elszigeteltség és a fagyos szél olyan érzést ad, mintha egy másik bolygóra csöppentél volna. Hajóval érkezni, pingvineket látni a jégtáblákon, vagy megpillantani egy bálnauszonyát. Ezek azok a pillanatok, amik miatt az Antarktisz nem csak hideg, hanem felejthetetlen is. Aki egyszer ide eljut, örökre megváltozik. 8. Bora Bora, Francia Polinézia. Bora Bora a Csendes-óceán egyik legelbűvölőbb ékszerdoboza. Egy vulkanikus sziget, melyet tökéletesen törékeny korallzátony ölel körbe, kristálytiszta, több árnyalatban tündöklő kék vízzel. A vízre épített bungalók, a fehér homokos partok és a lágy szellő mind hozzájárulnak ahhoz az érzéshez, hogy ez a hely maga a mennyország. A sziget csendes, romantikus, ideális menedék a világ zaja elől, akár egy hajókirándulás, snorkel a korallok között, vagy egy egyszerű napfelkelte nézése a szállásról. Bora Bora minden pillanata felejthetetlen. 7. Machu Picchu, Peru. Machu Picchu a perui Andok fölött magasodó rejtett város, amelyet az Inka birodalom méltó emlékeként tartanak számon. Egykor elfeledett, ma a világ egyik leglátványosabb műemléke. A romok között sétálva könnyű elfelejteni, melyik évszázadban vagyunk. A hegyek közül felsejlő kőtéglák, a mezők, a teraszok mind azt sugallják, hogy valaha itt pezsgő élet zajlott. Az idevezető Inka ösvény bejárása nem csupán kihívás, hanem spirituális élmény is. A ködös reggelek, a madarak hangja és a látvány, ami először tárul a szemed elé, amikor a napfény rávetődik Machu Picchu köveire, ezek az emlékek örökre veled maradnak. 6. Grand Canyon, Amerikai Egyesült Államok. A Grand Canyon Arizona szívében nem csak természeti csoda, hanem egyfajta földtörténeti napló is. A Colorado folyó évmilliók alatt vájta ki ezt az elképesztően mély és hatalmas kanyont. A színek, a formák, a fény és az árnyék folyamatosan változó játéka teljesen megbabonázó. A kilátópontokról letekintve az ember eltörpül és szinte megáll az idő. De nem csak felülről érdemes megcsodálni, rafting a kanyon aljában vagy túra, a Bright Angel Trail ösvényen felejthetetlen módon hoz közelebb ehhez a csodához. 5. Taj Mahal, India. Agra városában, India szívében áll a Taj Mahal, a szerelem márványba faragott szimbóluma. A mogul Shah Jahan építette imádott felesége emlékére, és az épület minden részlete a tiszta szeretetet sugallja. A fehér márvány a napon rázáródó fények hatására rózsaszínbe, aranyba vagy épp hidegkékbe öltözik. A szimmetria, a kert, a medencében tükröződő kupola minden fenséges. A belépés után csend és meghatottság fogad. Itt valóban érezheted, a szerelem örök. 4. Fuji-hegy, Japán. A tökéletes kúp alakú hegy Japán szent szimbóluma. Tavasszal cseresznyevirágban fürdik, télen havas csúcsként uralja a tájat. A Kawaguchiko-tó partjáról nézve minden pillanatban más arcát mutatja. A japánok szerint a hegy megmászása egyszer az életben kötelező, és akik felérnek, valóban más emberként jönnek le. 3. Santorini, Görögország. Fehér házak, kék kupolák, vulkanikus táj és egyedülálló naplementék. Olyan kis utcáin sétálva olyan érzésed van, mintha egy képeslapban járnál. A sziget egyszerre nyugodt és élénk, hagyományos és modern. Egy pohár görög borral a kézben nézni, ahogy a nap beleolvad az égei tengerbe, ez maga az életöröm. 2. Izland.
Izland a tűz és jégföldje, vulkánok, vízesések, gejzírek, gleccserek mind egymás mellett. A tél azonban elhozza a legnagyobb csodát, az északi fényt. Ahogy a zöld és rózsaszín fények lassan táncolnak az égen, az ember elfelejti a hideget. Csak állsz és nézel, és úgy érzed, valami nálad sokkal nagyobb történik éppen. Első aurora borealis. A világ egyik legmisztikusabb jelensége. Megfigyelheted Norvégiában, Finnországban, Svédországban, Kanadában, Alaszkában, a fagyos éjszakában, távol minden zajtól a sötéték hirtelen életre kell. Hullámzik, világít, táncol. A fények néma zenéje betölti az eget és a szívedet is. Nem lehet elmagyarázni, nem lehet leírni, csak átélni, és soha el nem felejteni. Ezek voltak a világ leglélegzetelállítóbb bakancslistás helyei. Te melyiket választanád először? Írd meg kommentben. Ne felejts el feliratkozni, mert hamarosan újabb utazós listával jövök, amik új álmokat, új célokat és új inspirációt adnak. Addig is sziasztok!